Bella! Te mit akarsz itt? Én is örülök, hogy újra látlak, de tudod, miért jöttem? Beszéltem apával. Távol tartom magam tőle, de rohadtul nem tetszik, hogy beleszóltok abba, amit csinálok. Nem hülyeségből teszi azt, amit tesz. Az a srác tanított meg párbajozni, ugye? Mi közöttök hozzá? Előttem nem tudsz titkolni semmit, öcskös. Apánk nem véletlenül nem akarta, hogy párbajozó legyél. Aggódik érted? És akkor érted, miért nem aggódott? Miért foglalkozok egy olyan céggel, ami kártyákkal foglalkozik? Minden ellentmond mindennek. Be fogom bizonyítani, hogy jó célokra használom ezt az erőt. Mert ez a pakli. A lelkem paklia. Hát, ez igazán megható monológ volt. De akkor bizonyíts be nekem, mennyire vagy jó benne. Amióta párbajozó lettél, apa még egyszer sem látott játszani, de még én sem. Úgyhogy eljött az idő. Nem rám vallom meg futamodás. És én is kíváncsi vagyok, milyen paklit szereztél magadnak. Ó, nem fogsz csalódni, öcskös. Bárbaj! Aktiválom a Foolish Borealt. Kidobok a pakliból egy Cyber Petit Angel-t. Aktiválom a Machine Angel rituált, aminek kidobom a Wingöver. Rituál. Jelenj meg Cyber Angel Idaten. Cyber Angel! Idaten képességével visszaveszem a kezembe a rituál varázskártyát, és te jössz. Én jövök. Húzok. Speciálisan megidézem Cyber Dragon, rájön normálisan Proto Cyber Dragon. Majd aktiválom a Photon Generator Unite-ot. Speciálisan megidézem Cyber Laser Dragon. Támad meg Idatent! Szetelek egy lapot, és te jössz. Én jövök. Aktiválom a Monster Rituált, és felélesztem. Normál idézem Freyát, akinek a képessége miatt Wingweaver kap 400 támadópontot, és nem célozható Freyát effektekkel. Wingweaver, üsd le a Cyber Laser Dragon! Te jössz. Sosem párbajoztam még rituál pakli használóval, de érdekes. Húzok. Aktiválom a Korrot Jelentőt, akivel visszahozok egy Cyber Dragon. Mellé normál megidézek egy rejt, aki így 5-ös lesz. Két szörnyemet. Összefordítom. Felsőbbrendű idézés. Jelenj meg! Konszervált Blazer. Képességével visszaküldöm Wingweavert a kezembe. Üsd le Freyát! Te jössz! Aktiválom a Machine Angel rituált, és kidobom Wingweavert és Cyber Angel. Rituál. Jelenj meg Cyber Angel Dakini. Dakini képessége miatt választanod kell egy szörnyet a térfeleden, és el kell küldened a temetőbe. Milyen egy rohadék képesség ez? Dakini, támad direkt be! Te jössz. Én jövök. Húzok. Megidézem Cyber Kirin, majd aktiválom az Overlock Fusion. Panisolom Cyber Kirin, a temetőből Cyber Dragon, Drake, Proto Cyber Dragon és Cyber Laser Dragon. Fúziós idézés. Jelenj meg! Kimeratek Over Dragon. Micsoda? Over Dragonnak annyiszor 800 támadó pontja van, amennyi anyagot használtam hozzá. Valamint 5-ször támadhat. De jelenleg egyszer is pont elég. Over Dragon. Támad meg Dakinit, és üsd ki a nővérem. Milyen érdekes, hogy mind a ketten Cyber archetikus használnak. Valóban. De nem mondd nekem, hogy ez véletlen. Ebben a világban nagyon kevés a véletlen, nekem elhiheted. Hát te meg ki vagy? Ne ijedezz ennyit. Zoltán vagyok. Kori egyik barátja. Kori egyik barátja?
Ezt meg hogy érted? Még sosem mesélt rólad. Hát persze, hogy nem. Mivel megkértem rá, hogy ne tegye. Miért? Ne faggass. Ha jól tudom, van nálad egy fontos kártya, amit még csak megidézni sem tudsz. Gondolom ezt is ő mondta el. Ezért vagyok itt. Van nálam egy vele egyenrejű lény. Cory azt mondta, adjam át neked, és ha nem leszel képes ellenem lehívni, akkor azt a fontos lapot át kell adnod neki örökre. Nem tetszik nekem, hogy Cory nevében beszélsz. Ő sosem zsarolna ilyesmivel. Különben is ki a franc vagy te valójában? Nem érdekel, mit gondolsz róla. Induljon a párbaj. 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 Én kezdek. Aktiválom a Fire Formation tankit. Kézbe veszem a pakliból Mikazuchit, akit meg is idézek. Aktiválom az Xyz Reception-t, és így megidézhetem mellé Bujingi Turtle-t. A két szörnyet összefordítom. Felsőbbrendű idézés, jelenj meg Bujin Teitsuka Yami! Szetelek egy lapot és te jössz. Én jövök. Megidézem Goblinberget. Effektíven, speciálisan lehívok mellé egy Jump Synchront. A két szörnyet összehangolom. Szinkróidézés. Jelenj meg! Jump Archer! Használom a képességét és kivanisolom a szörnyedet. Aktiválom a Double Summon-t, és így normálban megidézhetem Dark Resonatort is. És most őt összehangolom Junk Archerrel! Szinkróidézés! Jelenj meg! Dragokitos Corrupted Nether Shield Dragon! A rohadt életbe! Kussatok! Gyorsan! Elindul! Bízom benne! Nagyszerű barát voltál, éppen! Nether Shield Dragon, üsd ki! Úgy látszik, Corynak volt igaza, mert igenis hajlamos vagy a kvázár lehívására. Reméljük, ezzel az idézéssel beérted és nem próbálkozol vele tovább. Amit meghallottál, felejtsd el, mert nem rád tartozik. Necces kis akció volt ez. Megijedtem, mert hozzájuthatott olyan információkhoz a múltamról, amit nem nagyon szeretném, hogy bárki is megtudjon. Hogy érted ezt? Ez sem egy közönséges szink róla? Az a kártya igazából egy emlékszár, amiben olyan emlékeket lehet ideiglenesen tárolni, amikre nem szívesen emlékszem vissza, bár sajnos így most mind újra eszembe jutott. Hát, nem sok mindent tudok a múltadról. Igazából néha Garyre emlékeztetsz. Bár, szerintem csak kezdek megőrülni. Én sem örülök annak, hogy a legjobb barátomtól kell tartsak egy ilyen ostobaság miatt. A barátság mulandó, ahogy az élet is. Tovább kellene lépned most már ezen. Többször is említetted, hogy nem érzed magad addig teljesnek, még le nem hívod azt a sárkányt. Viszont anélkül is erős párbajozó vagy, miért tartod annyira fontosnak a lehívását? Hát tudod, ezt a lapot én a papámtól kaptam.
És mivel a szüleimmel nem igazán tartom a kapcsolatot, ezért ő az, aki úgymond támogat mindenben jelenleg, bár mostanában vele is szörnyen ritkán találkozok. És egyszerűen kötelességének érezte, hogy átadja nekem ezt a lapot, és azt mondta, hogy egyszer én leszek az, aki ezzel képes lesz megváltani a világot. Persze, ha valaha végre rájönnék, hogy hogyan is kell használni. Megváltani a világot? Ez ilyen filmes szövegnek tűnik. Nem lehet, hogy a papád kissé felfújja a dolgokat? Nem hiszem. Nem tudok sokat a múltjáról, de azt tudom, hogy rengeteg jó tettet hajtott végre, és közrejátszott benne az a lap is. A másik, ami miatt nagyon fontos lenne, az Cory. Ő volt a legjobb barátom egészen addig a pillanatig, amíg fel nem mutattam neki ezt a sárkányt, hogy nálam van. Valószínűleg az apja játszik ebbe közre, mert egész életében el akarta tiltani őt a kártyajátéktól, és valószínűleg, hogy a sárkány miatt. Viszont én megtanítottam rá, adtam neki lehetőséget, hogy paklit építsen, és nagyon szeretnék már végre neki bizonyítani, hogy lehívom ezt a sárkányt, és nem kell tartania tőle. Hát azért őket is meg tudom érteni. Mikor nekem először megmutattad, én is ledöbbentem egy pillanatra, de én nem hiszek ezekben a nagy pusztító erejű dolgokban. Szerintem ez is csak egy párbajlap, csak sokkal erősebb, mint a többi. És állítólag sehol a világon nincs belőle még egy. Mutasd ezt a paklit, lehet, hogy találok valami egyszerű módot a lehívására. Szerintem ezzel megpróbálhatod. Erre még nem is gondoltam. Köszönöm szépen, Dávid. Azt hiszem, eljött az ideje, hogy végleg véget vessek ennek a viszálynak.